Na sziasztok, elkezdtünk egy kis újabb videóhoz, csak ez kicsit másabb lesz, mint a többi videók. Köszönöm szépen tőletek azt a megtekintést, ami volt elsőnek, az a chips mű erős volt. Nem tudom, jó, mindegy, és arra gondoltam, hogy nagyon szépen köszönöm tőletek, amit kaptam. Most megtekintés számot elértük, a 216-ot. Köszi! Még elértük a 46 feliratkozó számot, azon szépen köszönöm tőletek, és az elmúlt napokban nagyon rég volt már a videó, meg így, ezt akarom nektek bepoltolni. Ha majd itt láttok egy ablakot, ugye? Ott lesz majd a külön szobám, és az a nyáron lesz majd készítve. De még nem biztos, de azért ott lesz. És ott tudom nyomni bármikor a játékot, már jó a gépem is. Újra raktam az egész gépet, és mehettem Minecraft. Bocsánatot kérek mindenkitől, akit lefújtam az egész Minecraftot. Azért volt az egész Minecraft lefújva, mert nem futotta, vagy laggol az egész gép. Megkérdezték valamit, hogy miért szar a gépem. Megkezdtem tele, azt mondta nekem, hogy szar a gépem, mert bekapcsolni a vírust, de nagyon csúnyát. Majdnem az ablakon vágtam fel a gépemet, mert egy kalapasztottuk itt. Mindegy. Majd lesz nyári szünet, és majd elmegyek majd dolgozni. Újítom fel a gépemet. Végre. Újítom fel a gép. És ezt akartam nektek még mondani, de még elfektől az lényeges. Nagyon szépen köszönöm tettek azokat a megtekintéseket kapom tőletek. Nap, mint nap. Még a kezdős videó sem kap még ennyi megtekintés, mint én. Azt hogy csinálj? Én nagyon szépen köszönöm tőletek. Volt egy challenge, ami harmadmal csináltam, az a Csacsabi challenge. Az is már a csúcsokat dönti nem sokára, mert olyan jól készült, már sok volt már a like is, meg ilyen sem volt nekem, hogy a like-okat is kapom, meg mikor volt ez a reakció videó, emlékszem rá. Az volt, hogy gyerek azt mondta, hogy vége. Nem tudom, mire értette, hogy vége, de a filmre értette, hogy vége, vagy vége. Nekem most értem még. És nap mint nap nézem a csatornámat, és egyszer megtekintettem, hogy 46 volt. Gyerekek, egy éve videózok, már ennyien lássátok a videóimat, hogy van a 200 valahány megtekintés, van a 200 valamennyi. Ezt még én sem tudtam és mint hogy igaz, hogy megnéztem 100-szor. Karácsonynak megtettem a csatornát, féltem mindig, hogy fikálni fognak, mert új videós van a láthatáron, vagy beszédhibák. Én egy kicsit beszédhibát vagyok, mert azért, mert pincébe óvodába bezártak, meg stb. És nekem ez volt. Már napok óta beszédhibás vagyok, és már kezd elmúlni gyerekek, és most már végre jó a gépem, minden, jöhetnek a Minecraft, Cségo. Tudom, hogy sokszor ígérgetem a Minecraftot is, a Cségót. Nem tudom, mikor számítatok rá, hogy meg lesz. És bármikor csinálgatom a gépet, akkor is jó lesz. Én még nem merem rárakni a Windows 10-et, mert 100-szor rajta volt a Windows 10, és valami nem olvastad a videókártyát. Ezt én sem értem. Sokan mondtak, hogy vagy a alaplap a szarra, vagy más. Jó, minden gyerekek, ennyi volt már ez a kicsi videó. Ennyi volt már ez a videó is. Tetszik a videó, lájkoljátok, és jöttünk fel a csatornára. Mert el akarom írni meg 200-at, hogy menjek play-re, mert nem is voltam soha play-n, mert ilyesmi. Ezért jöttek a számok. Majd valamelyik héten lesz a play. Nem ígérek semmit, de nem ígérek semmit. Már Lucky-nak néztem az egyik videója, nem mert szétnézni, mert egyből eltámadnak, már valaki híresebb a csatornám, hogy a videójáték. Nem, az sem videós. Azt is nézem. Végignéztem belőle Skid-et. Ja, még a többi videó, ami Assassin. Először nem annyira többet tanáltam már, mert valami nem fogott meg. Amit csinál Assassin's Creed, az ilyeseket, valami meg fogok. Végignézem meg. Jó, van, szerintem ennyi volt a kicsi videó, és ha tetszik, amikor lájkoljátok, és jöttök a csatornára is. Én Skod lájkoltam.
Sziasztok!